Sziasztok! Itt újra itt napi séta Zsanival és Normannal, és már arról fogok beszélni, hogy hogyan tér vissza edzésbe egy nagy kihagyás után. Ugye tudjátok, a szemüvét miatt kihagytam egy jó pár hetet edzésből, és a héten visszatértem. És hát én azt szoktam mondani, hogy nem van az, hogy egyből akkor így széttépek mindent, mert aztán nem tudok megmozdulni. Én azt szoktam mondani klienseknek, hogy olyan 80%-ával a súlynak, 70, hogy kicsit azért lendülj vissza, mert az senkinek se jó, hogy megcsinálsz egy lábnapot hétfőn, és utána egy hétig nem tudsz járni, szóval igazából nem is tértél vissza, mert ki kellett pihenned újra egy hetet. Szóval a stratégiám most az, hogy elkezdtem az új medvót, ami ma jött ki, az új 4 napos kondis női és férfi. És ha még nem vetted meg, akkor nem tudom, mit csináltad, mindjárt itt a nyár. És elkezdtem újra, és ma lenyomtam az első lábat édesapámmal. Úgyhogy ahelyett, hogy nem fog tudni járni egy hétig, csak nem fog tudni járni 3 napig. Úgyhogy a hétvégén meg tudom csinálni a másikat, és fullos lesz az egész hetem. Úgyhogy nem kell egyből mindent és túl sokat, mert ezt nagyon sokszor látom, hogy mit tudom én, 2 éve nem edzettetek, és akkor egyből, nem tudom, 6 nap kondi, 2 óra kardió, faszom, 5000-es kalóriadeficit, ennek semmi értelme. Szépen fokozatosan építsétek vissza. Ha ez 2-3 hétig tart, ez se probléma, mert ez egy hosszú távú dolog. Ez nem egy 4-6-8 hetes challenge, ezt életünk végéig akarjuk csinálni, úgyhogy nyomjátok szép fokozatosan. Nem az a lényeg, hogy elpusztuljatok egy nap után, hanem csak hogy visszarázódjatok. Köszönjük, hogy itt voltatok, vegyétek meg a mezót és Zsani kajás tucát. Sziasztok!